lovagjai, egytől egyig. A következő tudás, amit megmutatok önöknek, a koszorú. Elsőként Huitak Lány tűzi kopjájára a koszorút. Bravo! Amilyen egyszerűnek tűnik a feladat, annyira nehéz, hölgyeim és uraim, Szilágyi Ámsőre túlnő. A következő lovag, Huitak Lány. Célzás! Vágta és megvan! Bravo! Az én nevelésem valamennyi lovag. Bravo! Ritem Robi következik! Ezért is vágta, célzás, és megvan! Bravo! Vágtató lóhátáló ilyen kis koszorút feltűzni kérem. Igazi, nagy teljesítmény. Bármennyire nagy természetességgel adják elő ezt a lovagok. A következő feladat a kereméz a hajtott dárda tudományát tükrözi. A lovagok ebbe borjúba, ezt szabadbálat egy borjúnak álcázunk, töffig bele a keremézüket! Tessék! A zsákmány megvan! Bravo, the Clyde! Tessék! A kereméz nagy fontossággal szíven találta az öklenő pikaborjút. Következő a harmadik lovagunk. Tessék! Bravo! Tapsoljuk meg lovagjaikat, hölgyeim és uraim! Szilágyi Ámsővet úrnő lovagjait látták. Az én nevelésem valamennyi. Tartozunk önöknek úrnő még egy kis meglepetéssel. Következzen a király Iásza, Ritter